Új szín a budapesti éjszakában, fürdőbuli pazarfénytechnikával. Törölköző, kötelező. Szombatesti parti, a különbség csak az, hogy kis táska és kis estély helyett törölközővel és fürdőruhában érkezünk. Indul a fürdőbuli! Daniel vagyok. Egészségedre! Széchenyi fürdőben vagyunk, hiszen ez a legnagyobb fürdőkomplexum a mai napig Európában. Ahol napközben a gyógyulni vágyók élménykednek, most 3 csoda, meg a ráadás várja a partizókat. 1 a víz, 2 a helyszín, 3 a lányok. Lehet egy negyediket is mondanom? Igen. Pasik. Azok is. Érdemes itt maradni a városban, nem kell elutazgatni azért, hogy az ember lehűsöljön a kánikulában, hanem hogy megtalálja itt Budapesten azt a pontot, a melegben együtt tud lenni a barátaival egy jó fürdős buliban. Nem sejtették 1927-ben, amikor külön férfi és női népfürdő osztályt építettek a Széchenyi fürdőben, hogy majd 85 évvel később még csók is csattalhat a medencében. A fürdőkultúrát ugyanis nem akkor kell elkezdeni, amikor már csontjaink fájnak, és már csak a nyavajánkra keressük a gyógyírt, hanem fiatalkorban, amikor szórakozási helyszínként is lehet használni. Egy fürdőruhás buli, ahova nem kell naptej. A külföldiek rendszeresen visszajárnak. Voltunk a medencében, de most kijöttünk inni egyet, mondja Alejandro, aki egyenesen Madridból jött a barátaival bulizni. Szereted a fényeket, mert? Azért a fények szépek, fény nélkül semmik vagyunk. Most itt mögöttünk sok fény van. Igen, sok fényben úszó emberek elég aranyosak. Zöld, kék, narancsárga színpompában lubickolnak a szórakozó fiatalok. Diszkós hangulatfények világítják be a Széchenyi fürdő élménymedencéit, gyógyvizét és persze az izgalmas épületeket is. Nagyon kevert, nagyon jó társaság van. Internacionális rendezvény. Elég sokféle dolgot fogok játszani még ma este. A DJ-k egymást váltva pörgetik a hangulatot, a zenei stílust és a lemezeket. A lakcipőtől, a vízipisztolyon és az úszógumin keresztül egészen a napszemcséig minden van. És a fürdőruha kötelező.